arcodban láttam a magam arcát. Az ölelésben bőség, az igaz ügyben hűség voltál. Én ezt az arcot már őrzöm, Magyarország. Hiszek az álmomban egy életen át. Vezess most engem, s amit meg kell tennem, segíts. Legyél a holnapban rejlő bizonyosság. Én csak az életem bízom rád. Esztendeje 1920. Június 4-én írták alá a trianoni békeszerződést. A békeszerződés a népek önrendelkezési elvét megcsúfolva. Igazságtalan békét kényszerített Magyarországra. A történelmi Magyarország területének jó kétharmada más országhoz került, s a területekkel együtt idegen országban találta magát minden harmadik magyar. Az 1910-es népszámlálás adatai alapján 3.424.000 magyar anyanyelvű ember került megkérdezése nélkül, akarata ellenére idegen államok fennhatósága alá. A Csehszlovákiának ítélt területen 1.072.000, a Romániához csatolt részeken 1.664.000 magyar lakott. Az új délszláv állampolgára lett közel 600.000 magyar. Négy esztendővel ezelőtt 2010-ben fogadta el a Magyarországgyűlés azt a törvényt, amely kimondja, hogy június 4-e a trianoni békeszerződés aláírásának napja a Nemzeti Összetartozás napja lesz. Részlet a törvény 4. paragrafusából. A Magyar Köztársaság országgyűlése kötelességének tekinti arra inteni a nemzet ma élő tagjait és a jövendő nemzedékeket, hogy a trianoni békediktátum okozta nemzeti tragédiára mindörökre emlékezve más nemzetek tagjaiban okkal sérelmeket keltő hibáinkat is számon tartva, és ezekből okulva az összefogás példáiból erőt merítve a nemzeti összetartozás erősítése munkálkodjanak. Van egy ország, ahol álmomban jár. Ahol az arcodban láttam a magam arcát. Gyere is egyszer végre, amikor új nap ébre te vár. Gyere is bújj hozzám újra Magyarország. Én ezer év óta várlak már. Gyere is egyszer végre, amikor új nap földobott kör, földre hullva, kicsi országom, újra meg újra hazajön a fiad. Messze tornyokat látogat sorba, szédül, elbúsog, s lehull a porba, amelyből vétetett. Mindig elvágyik, s nem menekülhet, magyar vágyakkal, melyek elülnek, s fölhorgadnak megint. Tied vagyok én nagy haragomban, nagy hűtlenségben, szerelmes gondban, szomorúan magyar. Föl-fölhajtott kő, bús akaratlan, kicsi országom, példás alakban, te orcádra ütök. És jaj, hiába minden, ha szándék, százszor földobnál, én visszaszállnék. Százszor is, végül is. Te hallgass hazádra, mindig mindent adjál oda hazádnak.
A világnak nincsen semmiféle értelme számodra hazád nélkül. Ne várj jót a hazától, és ne sopánkodj, ha megbántanak a haza nevében. Mindez érdektelen, egyáltalán semmit ne várj hazától. Csak adjál azt, ami a legjobb életedben. Ez a legfelsőbb parancs. Bitang, aki ezt a parancsot nem ismeri. Idegen földön halljanak Magyarország, velem a föld is megfordul, haza hozzám. Velem a ősök kérnek enged, hogy benned éljek tovább. Ahogyan ők élnek bennem, Magyarország, millió áldása szálljon rám. Eddig Itália földjén termettek csak a könyvek, és most Pannone is ontja a szép dalokat. Sokra becsülnek már, a hazám is büszke lehet rám, szellemem egyre dicsőbb, s általa híres a föld. Ó, én édes hazám, te jó Magyarország, ki kereszténységnek viselt pajzsát, viselsz pogány vérrel festett éles szabját, vitézlő oskola, én már Isten hozzád. Négy szócskát üzenek, vésd jól kebeledbe, s fiadnak, hagyd örökül, ha kihúnysz. A haza minden előtt. Tied vagyok, tied hazám, e szív, e lélek. Kit szeretnék, ha tégedet nem szeretnélek? Magyarok vagyunk, messzi napkeletről ide téved gyermekei Európának. Vérünk sejtjeiben évezredes örökség ízzik, küzdelemnek és fennmaradásnak öröksége. Így élünk ezer éve, s még így élünk, tudom, sok ezer évig, otthon és haza szeretetében. Isten, ha egyszer-egyszer ráér, tudom, lenéz ránk. Nézi, hogy megvagyunk-e még, s látja, hogy megvagyunk, s olyankor egy kissé mindig meghatódik. Légy híve rendületlenül hazárnak, ó magyar, ezért a tölts, ha elbukál, hantjával ezt akar. A nagyvilágon e kívül nincsen számodra hely, áldjon vagy verjen sorskeze, itt élned, halnod kell.